Sziasztok, story time! Ebben a videóban... Nem tudom, hanyadik rész! Igen. Ebben a videóban elmeséljük, hogy most mi történt velünk. Vagyis tegnap, de amúgy mindegy. Mi? Ma? Tehát a... Most tudom, hogy írogatott nekem. Ja igen, tegnap és ma. Ja, az, hogy tegnap rám írt, úgy nevezzük, hogy zsiráf, igazából nem mondjuk a nevét. Tegnap rám írt a zsiráf, hogy szia, el tudnád küldeni a matek szorgalmit. Mondtam, hogy mert nem figyeltél. Nem, mert elbambultam, és nem láttam, hogy van. Pedig ő a legjobb matekos, Igen. tegyük hozzá. Igen, de mondjuk most én kaptam 5-östől, meg 3-ast, úgyhogy Igen. enyém lesz a legjobb. Én meg 4-es alát! 4-es alát! Nem biztos vagyok. Ja, és... nem is tudom már. Úristen, mindig elfelejtünk. És akkor utána, már eszembe jutott, írta nekem, hogy nyugodtan visszautasíthatjátok is, meg a Jászmin is, meg te is, hogy leszünk-e megint 3-an. Legjobb barátok. Legjobb barátok. 3-an. Csak így ketten. Csak így ketten, úgyhogy nem. Igen, csak mutatod. Szóval, és akkor most is egy kicsit így húzódott hozzánk, meg ilyenek, Reggel meg... is nyalta a seggemet. Ja, mert megfogta a hajam, és így... Meg mit írt utoljára? Szia, legjobb mazsorettes, hogy mit írt? Nem, szia, jó mazsorettet. Jó mazsorettes. Minek milyen telme? Na mindegy, meg amúgy nekem régebben mondta, hogy ő reggelenként nem szokott fogat mosni. De ez... pedig hónap lesz fogászat. De... Tényleg. Igen, azt mondta róla. Együtt megyünk. Én erről miért nem tudok. Szóval Nem jó mindegy. alaposan meg kell mosni fogát. Na mindegy. És akkor... Ja, hogy mondta nekem, és ez látszik is, mert mindig úgy megy reggelenként, hogy ilyen rohadt sárga fogakkal. Jó, van, nekem se a legszebb, meg nekem se a legfehérebb, de rajta azért látszódik, úgyhogy... Meg mi reggel, meg este napi szinten mosunk fogat. Nincsen, hogy kifelejtsünk bármilyen napot, vagy bármit. Meg amikor súg nekünk valamit, hogy bármi oda jön hozzánk közel, és valamit mond, úristen, megcsap a szájszoga. De olyan szájszoga van neki, hogy ezt nem lehet kibírni. Bocsánat, hogy ezt mondom, de rendes szarszak. Meg az a baj, hogy ő amúgy barátkozna szerintem, csak nem tud megnyílni. Még nem jött rá a barátkozás technikájára, hanem csak így van, és így áll, de most komolyan. Fú, basszus.